Egy átlag felnőtt ember életében fontos szerepet játszik a fizika. Például amikor épp bevásárolni tart. Tegyük fel, mondjuk a Holdra. Mert hát az itthoni boltokban nem olyan gyakran használjuk a fizikát. Vagy esetleg mégis. Hiszen a fizikának szerves részét képezi a mértékegységek átváltása is, és ezt akár egy hétköznapi bevásárlás során is használhatjuk. Például amikor 0,0001 tonna parizert kérünk a pultban, és ezzel akarjuk megmutatni magasságunkat a dominancia piramisán az eladónak. Nos, ebben a videóban a mértékegységek átváltását fogjuk gyakorolni, tartsatok velem! Először is, nézzünk utána az úgynevezett prefixumoknak. Maradjunk egyelőre középiskolai szinten. Mindenek közepén található egy szám, az 1-es. Ezután balra és jobbra is a 10 hatványaival fogunk találkozni, valahogy így. A 10 minden hatványához tartozik egy prefixum. Első látásra ez most bonyolultnak tűnhet, azonban nem egészen az. Minden prefixum, a nevéből is adódóan, általában egy mértékegység előtt áll. Vegyük példának a kilót. A kiló a táblázatunk szerint a 10 harmadik hatványa, azaz 1000. A középső egyes több dolgot is jelölhet, esetünkben a grammot takarja. A kilójelzés tehát most kilogrammot takar. Természetesen a legtöbben tudjuk, hogy egy kiló az 1000 gramm, azonban ezt ki is számolhatjuk. Ha van egy kilogramm körténk, akkor csak írjunk utána annyi nullát, amekkora távolság van a táblázatunkban a két érték között. Mint látjuk, itt ez a távolság most 3, ugyanis ha meg sem számoljuk, látjuk, hogy a kiló 10 a harmadikon értéket jelöl. Érdemesebb így nézni a dolgokat, ugyanis a táblázatunkban a kiló után például két érték kimarad, ami több helyen is előfordul. Tehát ha a 10 harmadik hatványának hatványkitevőjéből kivonjuk a 10 nulladik hatványának hatványkitevőjét, azaz nullát, akkor megkapjuk változás nélkül a 10 a harmadikon hatványt, azaz 3-at. Itt fontos megemlíteni, hogy nem a hatványt vonjuk ki a hatványból, hanem csak a hatványkitevőket példakép, ezért ezt ne írjátok le dolgozat közben a lapra, mivel félreérthető. Magyarul, a két érték közötti távolság 3. Ez azt jelenti, hogy az 1 kg mögé 3 nullát kell írnunk ahhoz, hogy gramba váltsuk. 1 kiló így 1000 gramm. Azonban ha milligramba szeretnénk váltani a kilót, ahhoz a 3-ból nem nullát vonunk ki, hanem -3-at. Fontos, hogy -3-at vonunk ki, mivel ha nem rakjuk oda a mínusz előjelet, nullát kapnánk. Így azonban, 3-ból kivonva a -3, az plusz 6-tal egyenlő. Írjunk tehát az 1 kiló után ismét 6 nullát. Meg is kaptuk a megfejtést. 1 kiló körte az ugyanannyi, mint 1 millió milligramm körte. Nos, ugye, hogy nem is olyan bonyolult. Azonban mielőtt tovább haladnánk, hallgassunk meg egy részletet egy kortárs zeneszerzőnk témába vágó előadásából. Kilogramm, gramm, milligramm, kiló. Milligramm, gramm, kilogramm, kiló. Milligramm, kiló. Milligramm, kiló. Milligramm, gramm, kilogramm, kiló. Norbert Stu, Rumungro. Kilogramm, gramm, milligramm, kiló. Milligramm, gramm, kilogramm, kiló. Norbert Stu, Rumungro. Milligramm, gramm, kilogramm, kiló. Köszönöm, hogy eddig velem tartottatok, azonban most át kell, hogy adjam a szót Yasuónak a League of Legendsből. Hoppá, úgy néz ki, ez ma nem fog menni, szóval a barátnőmre kell hagyatkoznunk a videó további részére. Ő nem olyan jó fizikából, mint én, de megteszi. Meg foglak verni, ha vége a videónak. Ezt ne a nézők előtt kérlek, kicsim. Nagyon ideges lettem. Mindegy, elnyomom az indulatokat, kontrollálom magamat. Folytassuk tehát a videót. Tegyük fel, hogy 300 liter vízbe akarom belefolytani a barátomat. Fontos tudnunk, hogy 1 liter az 1 köbdeciméterrel egyenlő. A 300 liter víz tehát 300 köbdeciméter. Váltsuk át ezt mondjuk köbméterbe. Alapvetően, mivel kisebb mértékegységből váltunk a nagyobbba, így nem a szám mögé fogunk nullát írni, hanem elveszünk belőle. Ha decimétert váltanánk méterbe, abból egy nullát vennénk el. Így azonban, mivel a mértékegységünk a köbön van,
Háromszor annyi nullát veszünk el, azaz 3-at. Hogy ez hogy is néz ki? Tulajdonképpen egy egész szám esetében a végén egy láthatatlan vessző áll, és a szám bal oldalán pedig végtelen nulla. Tehát a vesszőt annyival toljuk balra, amennyi a két egység közt a különbség, jelen esetben a 3, mivel a deci és méter közötti táv 1, és ezt 3-mal szorozzuk a köb miatt. Vigyük is 3 helyi értékkel arrébb a vesszőt. Mint látjuk 0,3 köbméter az eredmény. Na de hogy mire is jó ez az egész az életben? Szívem, ide tudnál jönni egy percre? Mi a baj, kicsim? Mi történt már megint? Úgy néz ki, hogy 300 liter víz helyett 0,3 köbméter víz folyt a kádba. Micsoda? Mégis hogyan érted? Gyere ide és nézd meg! Aj, drágám! Most meg vagy te kis köcs. Nos, reméljük tetszett a videó, és már jobban érted a mértékegységek átváltását. Amennyiben érdekel a normál alakba váltás, azaz ennek a videónak egy kiegészítő része, hamarosan megtekintheted azt is a csatornán. A csatornán a közeljövőben még több és több a tanulást segítő videó lesz elérhető, iratkozz fel, hogy le ne maradj róluk. Hamarosan elindul ezentúl a nembukok.hu weboldal is, ahol tesztelheted a tudásodat pár interaktív feladattal videókra szedve és vegyítve. Köszönjük, hogy itt voltál!